Jó estét kívánok mindnyájunknak! Fehér Horák Judit vagyok, a gimnázium egyik tanára, és kérem engedjék meg nekem, hogy megosszak önökkel néhány gondolatot a mai estével kapcsolatban. Amikor egy gyermek megszületik, szerető, aggódó és féltő család várja. Pillanatok alatt minden megváltozik. Ami addig fontos volt, az már csak fontosnak tűnik. A szülők, rokonok életében onnantól a gyermek lesz a központ. Mindent igyekeznek megtenni, hogy a legideálisabb körülményeket teremtsék meg, és minden a gyermek számára fontos lehetőséget felkínáljanak. Ahogy telnek az évek, a szülőknek, a családnak egyre nehezebb és komolyabb döntéseket kell meghoznia. Mindnyájan tudjuk, mennyire nehéz gyermekeinket közösségbe engednünk, mennyire izgulunk, hogy jó helyre kerüljenek, hogy beilleszkedjenek és helytálljanak. Az iskolai közösség egyfajta új család is gyermekeink számára. És nem csak a gyerekek, hanem rajtuk keresztül a szüleik, testvéreik, nagyszüleik, esetleg más távolabbi rokonok is az új család tagjaivá válnak. Ezt a nagy családot közös célok fűzik egyé. A gyermekek jövőjének megalapozása, értékrendszerének kialakítása, biztonságos, boldog mindennapok megteremtése. Ez úgy tud csak létrejönni, ha gondos az egymásra figyelés, szoros az összefogás. Ennek példaértékű jelenlétét élhetjük át a Batthyány Kázmér Gimnázium falai között. Nagyon jó olyan családtagjának lenni, ahol ennyire fontos minden egyes kis családtag. Legyen az gyermek, szülő, rokon vagy iskolai dolgozó. Kollégáim nevében is szeretném megköszönni mindenkinek, hogy ilyen családot hozott létre, és sokat tesz azért, hogy ez a család ilyen maradjon. A mai este a mi családunk egy szép ünnepnapja. A fellépő gyerekek izgatottságtól, boldogságtól sugárzó arca, az előadások láttán, a szülők, rokonok, tanárok örömteli, büszke pillantása teszi ezt az estét ünnepé. Kívánok önöknek további szórakozást, érezzék jól magukat, és még sok számos hasonló ilyen családi ünnepet. Köszönöm, hogy meghallgattak. Zsupori Barnabás, 8. B-osztályos tanuló. Barnabás az Ádám Jenő Zeneiskola fúvózenekarának, első számú klarinétosa, Szentesi István Emil tanítványa. Ma este Victoria Monti szerzeményével, a Monti csárdásról készült. Ezután ismét Ponecker Virág áll majd a színpadon, ezúttal egyedül fogja énekelni Chantal Impossible című dalát. A következőkben pedig ismét egy táncos lány lép a színpadra. Hetei Bernadett 11. A-osztályos tanuló fogja önöket gyönyörködtetni.